Maga a természet szunnyadó őserőjét ébresztette fel Mr. Bill, és én ezt nem tűröm. Világos? Maga nem egy üzleti megállapodást torpedózott meg, itt nem erről van szó. Az arabok dollármilliárdokat vittek ki az országból, hozzák most vissza! Ez apály és dagály, taszítás és vonzás, ökológiai egyensúly. Maga öregember, aki olyan fogalmakban gondolkodik, mint nemzet és nép. De nincsenek népek, nincsenek nemzetek, nincsenek oroszok, nincsenek arabok, nincs harmadik világ, nincs nyugat. Egy valami létezik, a rendszerek egyetlen egységes rendszere. Egyetlen óriási, kegyetlen, egymásba élő és fonódott multivariációs és nacionális uralma dollárnak. Az olajdollárnak, elektrodollárnak, multidollárnak, Reichmark, frank, rubel, font és sékel. A pénznek nemzetközi rendszere. Ez határozza meg az élet teljes egészét ezen a bolygón. Ez ma a dolgok természetes rendje. A pénz a tiszta levegője, a szeme és az ivóvize, és a galaktikus struktúrája az életnek a mikorunkban. De maga belemerészel avatkozni a természet szilárd rendjébe. És ezért keservesen lakolni fog. Kapistálja, amit mondok? Maga beállt egy átlagméretű képernyőbe, és üvöltözni kezdett Amerikáról, meg demokráciáról. Pedig nincs Amerika, és nincsen demokrácia. Nincs egyéb, mint IBM, ITT, AT&T, DuPont, Dow, Union Carbide és Exxon. Ezek a mai világ államai. Mit gondol, miről beszélnek az oroszok az államtanácsban? Csak Marxról. Fogják a lineáris programtáblázatokat, a statisztikákat, az optimális lehetőségeket, és kiszámítják a tranzakciók és a beruházások várható hasznát, akárcsak mi. Nem ideológiák és nemzetek világában élünk már, Mr. Bill. A világ nem egyéb, mint vállalkozások testülete, melynek állandó meghatározói a könyörtelen igazgatósági rendeletek. A világ egy vállalkozás, Mr. Bill, amióta csak az ember lejött a fáról. Majd a gyerekeink meg fogják élni, Mr. Bill. Ők már látni fogják azt a tökéletes világot, amelyben nincs háború, sem éhség, elnyomás vagy erőszak. A világ egy hatalmas és egyetemes koncern lesz, ahol mindenki dolgozni fog a közös profit szolgálatában, ahol mindenki egy személyben részvénytulajdonos is, ahol minden szükséglet fedezve van, minden félelem megszüntetve, és előzve minden unalom. Én, Mr. Bill, magát választottam ki, hogy ezt az evangéliumot prédikálja. Miért én? Mert a tévénél van ostoba. Mert 60 millió ember hallgatja, amit mond heti 5 estén át, hétfőtől péntekig. Én láttam Isten orcáját. Bizonyára, Mr. Bill. Aznap este már Jensen kozmológiájának képviseletében állt Howard Bill a kamerák elé. Tegnap este arra kértelek benneteket, álljatok fel, tiltakozzatok, meg is tettétek méghozzá csodásan. 6 millió távirat érkezett a Fehérházba. Az ATT nem megy át az arabok tulajdonába. A nép megszólalt, a nép győzött, a demokrácia ragyogó kivirágzása volt ez. Igen, de ezzel vége, emberek.
Ilyesmi nem fog még egyszer megtörténni. Mert döbbent lelkünk legmélyén mindannyian tudjuk, hogy a demokrácia egy haldokló óriás. Egy rossz-rossz, halódó, széteső politikai fogalom, mely immár az utolsókat rúgja. Nem azt mondom, hogy Amerikának, mint világhatalomnak vége. Amerika a leggazdagabb, leghatalmasabb és legfejlettebb ország a világon. Fényévekkel előzve meg a többit. Azt sem mondom, hogy a kommunistáké lesz a világ, hiszen még jobban halódnak, mint mi, aminek vége van. Az eszmény, hogy ez a hatalmas ország az egyéni szabadságot és boldogulást szolgálja mindenkiét. Az egyénnek van vége. Az egyes egyedi embernek van vége. Nektek különálló egyedeknek van végetek. Mert ez már nem az önálló, független emberek nemzete, hanem olyan, ahol 200-valahány millió tranzisztorizált, dezodorizált, hófehérre fehérített, acélos testű ember él, akikre emberekként nincs szükség. És bármelyik pótolható bármelyikkel. Itt az ideje, hogy feltegyük a kérdést, nagyon rossz szó-e a dehumanizálódás. Akár jó, akár rossz, így van. Az egész világ humanoiddá válik, embernek látszó, de mégsem emberi lényekkel van tele. Ez mindenütt így van, nem csak nálunk. De mivel a legfejlettebbek vagyunk, itt teljesül be legelebb. A világ egész népessége tömegben gyártott, beprogramozott, megszámozott árucikké válik.